Sziasztok, sziasztok! Nagyon szép estét! Szia Csala, szia, mi újság, hogy vagy? Velem minden rendben. Délelőtt néztem a vízilabda meccset, meg zöldséget aprítottam a gyroszhoz. Délután aludtam egy jót, meg futamot hallgattam, félfüllel néztem csak, mert közben inkább olvastam. Aztán most meg stream. Igazából ennyiből állt a napom. Veled mi Zucsala? Meg minden itt levővel, lörkölővel. Mi újság? Szerintem a játékosban is fogunk tudni beszélgetni. Úgyhogy indítom is. Ugye elég sok minden történt a legutóbbi streamben. Kezdve azzal, hogy elpusztítottuk az első anyagkristályt. Mindjárt mutatom. Szóval, itt volt egy anyagkristály, azt elpusztítottuk. Sid feláldozta magát, és ő így sajnos meghalt. Szia Tasmán ördög, szia! Mi újság? Na, honfoglaló meccsed van, Csala? Jól van. Sok sikert, hajrá! Na, igen, Sid meghalt. Kijött valami fekete lyukszerűségből egy Ultima nevű entitás, aki minket akart az új testének, de jött Joshua, ugye az öcsi, akiről azt hitte főhősünk, hogy meghalt. De nem halt meg, életben van, és ő magába zárta Ultimát, hogy megvédjen minket. Közben Kupka emberei, ugye a titán, akinek a nőjét, Benediktát megöltük, és hát szóval, hogy ő Kupka ezért bosszút állt, és lerohanta a rejtekhelyet. Sokakat megölt, de néhányan el tudtak menekülni. Ezután eltelt 5 év, és van egy új rejtekhelyünk. Nagyjából ott, ahol a másik volt. Ja, és csináltunk egy mellékküldetést az előző stream végén, amiben újra találkoztunk a 18 éve halottnak hitt hátasunkkal, Ambróziával, akinek a kis víjogását feliratozta a játék, hogy KWEH, és így született meg a KWEH emót a tegnapi nap folyamán. Mert Kristóf adta az ötletet, hogy mi lenne, ha lenne, és megcsináltam, megrajzoltam. Tasmán ördög, sajnálom. Gondolom látástól vakulásig dolgozol. Ja igen, és még valami. Clive, a főhősünk, felvette Sid nevét, azért, mert Sid a szabadság szimbóluma lett, és így emiatt ő Sidként is bemutatkozik.
Még több mint 29 nap szabadságod van. Wow. Mikor fogod azt kivenni? Év végén? Tényleg, és meg akarok nézni valamit. Think it's all right to touch him? Mert ez egy ilyen emlékfal. És ott van Ambróziának a nyerge. Átviszed jövőre? Aha. Neked mindig lesz beragadva a szabadságod, nem? Mármint így a jövő éviekből is visszamarad, gondolom. Mhm. És nem engedik kivenni, vagy te nem akarod kivenni? Igen, és ugye Ambróziát tudjuk használni hátasnak. Ilyen nagyobb helyeken. Igen. I'm glad to hear. Wow. Örül Jill annak, hogy találkoztunk Ambróziával, és hát fehér szívvel, ahogy ugye a helyiek hívták, White Heart. Elmesélted egyszer, ahogy a Csokobód feláldozta magát azért, hogy megvédjen téged akkor éjjel a Főnix kapunál. Igen, és ugye azt hittük, hogy meghalt, mert egy törmelék ráesett. De azóta Ambrózia azzal töltötte az idejét, hogy másokat védett meg. Igen, ez volt. Jó. Ó, értem. Az mondjuk durva. Szia, Enci! Szia! KWEH, neked is. Mizu? Kialudtad magad? Bemelegítésképpen csináljuk meg azt a... Nem csináljuk meg azt a melléküldetést. Csináljuk a sztorit. De hát valamikor csak ki kell adniuk a szabadságokat, nem? Where's my report? What, no kind words for your old pal Gav? Akkor jó, Enci. You're after, you're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. So, you remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's head? Wow! And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first? Fene. Half a century of Mindegy. independence gone at the whim of a madman. So much for their bloody treaty. Clearly the Oh. promise of unblighted land and the world's Szóval a Szent Black birodalom, ugye akinek a kristályát elpusztítottuk, és ugye ott ült azon a fura trónuson a Zereg, a császár. Ők ugye háborúzni akartak, és elfoglalták az eddig független Crystalline Dominion-t. Amúgy kb. Így Svájcot elfoglalták.
Enci, ő a healer. Ő a gyógyító. Ő gyógyította meg Jill-t. Az a... Arra a hatalmas kristályra gondolsz? Tasmán ördög. Van ilyen parancsunk, és nyugodtan használd azokat az alparancsokat. Igen, az egy Mother Crystal volt. Anyakristály, vagy kristály. Ja. Röviden, sok ember azt felhasználva tud varázsolni, illetve pontosabban kibányásszák belőle az ilyen kis ekkorka kristályokat. És hogyha valaki ural egy ilyen kristályt, akkor annak ilyen presztízs értéke van, hogyha egy ilyen anyagkristály a területükön van, de Enci le is kérte neked a parancsot, úgyis hát a szócikket, nagyon szépen köszi Enci. The crystals was too much for his radiance to resist. And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. És most a köztársaság a Sambrek ellen ment. And now all eyes are on the Strait of Author. Well, De the nem two mindegyik nations get their ferde. shields. The rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor. Szóval most a köztársaság megtámadja They'll never see us coming. ugyanazt a várost, amit az előbb láttunk, azért, hogy felszabadítsa. It's time we moved on the mother crystals. Nyilván magának akarja. Four mother crystals remain in Storm and Ash. Drake's Breath near Ironhome. Drake's Fang in Dhalmekia. Drake's Spine in Waloed. And Drake's Tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's Fang will be left exposed. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. Igen, és ugye azzal, hogy a köztársaság seregei elvonultak, így azt gondolhatnánk, hogy az ő kristályuk védtelenül marad, de valószínűleg Kupka is arra számít, hogy azt támadjuk meg. Szóval tuti csapdát állít. Hány órás a sztori rész? 40. És igen, azért kell elpusztítani ezeket a nagy anyakristályokat, mert van egy ilyen blight, métej, pusztulás, romlás, ami miatt teljesen elpusztul a föld. Még ott patkányok se élnek meg semmi ilyesmi. És a kristályok miatt van ez, mert ahogy az emberek használják a kristályokat a varázslatokhoz, ugye a kristály elszívja a világból az életerőt azért, hogy varázslattá alakítsa. Mit tudom én, húst hűtenek vele, az ilyen kristállyal, lámpásokat gyújtanak meg ilyesmire használják. Öntöznek, utat működtetnek vele. Nobody will be expecting us to go. Drake's Breath. There's a shitload of sea between us and it, and I've never been much of a swimmer. I have an acquaintance in Port Isolde who may be able to help. Who's that then?
My uncle, A nagybácsihoz Byron megyünk. Rossfield. Byron Rossfieldhez. Lord Byron Rosfield of the Seven High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. Kereskedelmi Wait. mágnás. Rosfield. And you're a Rosfield, of course. Ja, neki most állt össze, hogy Clive Rossfield és Byron Rossfield rokonok. My uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune. Along with a handsome fleet of ships. És nagy a flottája. Well, it's settled then. Um, What are we waiting for, eh? Huh? És ugye most mi az Iron Kingdomba akarunk menni. Azt a kristályt elpusztítani. Nem jön Tarja. Miért jönne Tarja? Ő itt van a rejtek helyen és gyógyítja a népeket. Jill jön. Szerintem vele kevered. Igen, és az Iron Kingdomban volt Jill rabszolga éveken át. Értük kellett harcolni a sívaként. Micsoda, Enci? Figyelj, egyébként úgy kezdődött a játék, hogy meg akarjuk ölni azt, aki megölte az öcsénket. Erre kiderült, hogy azok mi vagyunk, és az öcsénk él. Szóval azért volt fordulat. Bőven. State of the Lamb, handból. Ja, hogy nem én választom ki, hogy kivel megyek. Sok játékban nem így van egyébként. Miért? God of War Ragnarökben sem választott ki, hogy Atreus-t, Sindrit vagy Brockot akarod magaddal vinni, vagy Freyát. Szóval ez ilyen. De majd fogunk játszani olyan játékkal, ahol én választom ki, hogy kivel akarok menni. Dragon Age Inquisition például, meg szerintem Baldur's Gate 3 is ilyen lesz. The hunt board? It's where the Cursebreakers post sightings of particularly fearsome beasts. Those that might pose a threat to our operations if they were left to roam free. Igen, azon a táblán ilyen legendás fenevadak vannak, amiket ki kell nyírni. Ez is aranyos egyébként, ezek is nektár. Right. Well, leaving your mightiness aside for the moment, the people of Valisthea are going through a lot already. What with the blight and the war, the last thing they need is ungodly fiends terrorizing them on top of everything else. So if the Cursebreakers are too busy to help, then perhaps I can. Or at least I can try. Igen. És itt van kihúzva az, amit legyőztünk. Az a repülő Mike Wazowski, ha emlékeztek rá. Szia Dodi, szia! Mizu. Hello there. General Kenobi. Hát te mit csinálsz?
Mit adsz? Oh, Clive. Welcome to the Patron's Whisper. The Patron's Whisper? Does that mean someone else is taking care of our friend's donations? Oh, no, that's still me. It's just Karen has her toll, Blackthorn has his hammer. I thought a new name might liven things up. I still catalogue every item that arrives, in addition to setting aside those tokens of appreciation the sender has specified are to be presented to you personally. Would you like to see if we have any? Is everything we've received and everything promised? Igen. Ha ilyen hírlevet lehet szerezni, azaz a zöld-sárga nyersanyag, úgymond. Ja, ez ilyen... Wow. És ha van elég hírlevünk, akkor kapunk lootot. Jó, oké. Igen, ott a KWEH emót. You earned this. És ez nem fogy el, hanem növeksz, Best of megmarad. luck out there, Nagyon Sid. jó. Doesn't sound like anywhere is safe. Na hát egy ilyen Not that I'm tó planning a közepén journey. van az új bázisunk, ilyen fura roncson. Az meg a zenés. Jó, mi a... Journey to ffxvi Cliff. Oké, menjünk oda. Hova? Oda. Dél-Rozária. Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. I'm not about to let Kupka take us unawares. A kupka után kémkedünk, hogy He mi, has a knack for that sort of thing. kémkedik Gav, That he does. hogy ő mit akar csinálni. And wasn't it Sid Hogy who megint said that meglepjen matters such as minket. these are best left to dominance? Especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. I always knew that I would return one day. Return to Ironhome. Jill tudta, hogy vissza fog majd jönni For ide. what? Ironhornba. After Iron learning the Kingdom. truth, you were given the chance to face your past. If I am to continue at your side, És I must Jill do is the same. szembe akar nézni a múltjával. Mert ugye rengeteg embert megölt kényszerből. We will face it together then. To the end. És együtt szembenézünk a múlttal végéig. Ahogy Jill is velünk tartott Come on. az ő útján. Na, igen, szóval, ugye azt a kristályt elpusztítottuk, akkor van még ez valódban. Jó, Dodi, jó lörkölést. Van ez. Ezt foglalta el Sunbreak. Igen. Ezt. Van ez a Dalmákiában, a Titán területén, és van ez a úgymond tűzkristály. Sok-sok évig a Vas Királyság
Nem. Mindegy. Ami ezeken a szigeten helyezkedik el. És Rosária sokáig harcolt azért, azért, hogy ki uralja ezt a kristályt, kinek a fennhatósága alá tartozzon. De végül az Iron Kingdom nyerte el. Ami háborúban ők győztek, és most ezt akarjuk elpusztítani. Mert erre ugye senki sem számít. How far do you think your mother's reach extends? Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? More than likely. Which is why we should hurry. There are still many settlements between here and Port Isolde. We visit as many as we can and hear their stories. Starting with the village of Amber. És itt van a mi kis drága csokobónk, Ambrózia. Na jó pakolászás, Dodi. Nem, futi. Nem akartam én itt a lokális faunát bántalmazni. Tényleg mehet egyébként a KWEH imúr spam. Úgy. úgy, ahogy Enci csinálja. Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! Nothing, we're loyalists. Jill, look. Valami történt, amit Lord Elwyn, ugye az apánk, nem hagyott volna jóvá. Aha, fekete pajzsos. Rozáriát meg kell tisztítani előbb, mielőtt felemelkedhetne. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. What business could the Black Shields have in a village this small? There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. You fancy dancing a gallows jig like the miller's son? All right. I heard you the first time. Nagyszerű vagy, Enci, köszönöm szépen. Nem beszéljünk velük, hogy mit akarnak itt a... But what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There've been attacks on the garrison, supplies stolen. Ott valakit megtámadja a helyi helyőrséget, és ellopja a készleteket. Don't they just? Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. You'd have to be dull as a sack of stones to think you could take on the Empire. What with their 100 full legions? 100? I heard it were 1,000. Kivel kell még beszélni? Ott vele. What did those knights want? You seen him, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. You seen him, didn't you? At least I think there was a Black Shield. Szerintem nem hülyeség, Enci. I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? Nekünk is 3 PS4 kontrollerünk van. the arse end of nowhere. Bármikor And they tönkre thought we mehet. might be harboring firebrands. Huh. If only we were. I might have turned him in and become a Black Shield myself. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know. But we need to find out. Valami firebrand, ilyen tűzjelöltek, nem tudom, firebrandeket keres a Black Shield. Greetings, friend. We are travelers. I know that. What do you want?
We couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. Don't you go telling these strangers a thing. I speak for the people of this village, and we have nothing more to say to you. You are to leave Amber and never come back. Azt mondja Polgi, hogy menjünk és ne jöjjünk vissza többet. Or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. Mert hogy csak veszélybe keverjük a falut. Its demands are great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. És ha behódolás kell azért, hogy a birodalom békén hagyja őket, akkor behódol. Nem akar úgy járni, mint Eastpool. These people live with a knife to their throats. Oh, Enci. In the mistaken belief that if they cooperate, my mother will show them mercy. Hát igen. Obedience bought with fear. Are you all right? Sorry, Én is jártam már így. It's nothing. We still don't know who the Black Shields are looking for. De ha esetleg tudod tölteni a kontrollert, akkor közben tudsz amúgy játszani is. The Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, who else in Rosari would have the courage to stand against the Empire? Márten kívül vajon ki mert szembeszegülni a birodalommal Rosáriában? Perhaps the next village will yield more answers. Perhaps. Dupla töltő, sakút. Ilyen powerbankot? Come on. Run like the wind. This pass will take us through the mountains. And directly into the path of whoever or whatever lurks here. Ever since the apodatory, we've seen more and more of these echoes. What do you think is waking them? The mother crystals collapse? I have an idea. You're not going to like it. Aha, az jó ötlet tehát. De nagyon-nagyon szépen köszönöm a feliratkozást. Hát szia, mi újság? 18. hónap. Wow. Nagyon durva. Nagyon szépen köszönöm. Mizu. Basszus, nem vettünk potion-t. A fenébe. Tudtam, hogy valamit elfelejtettem. Kitartást és jobbulást. Ja, nem összetettem. Majd szóljatok létszi, hogy a következő faluban vegyek healt. Köszi Del, köszi. Tudtam, hogy számíthatok rád. Ott egy láda. Jó. Felvettem a ládát, ugye?
Na, fekete More of my mother's pajzsosok. men. Jól van, Nancy. És a telefonod is lemerült. Az komoly. Állj le. Jó. Hopp. This one. It's over. Amúgy nektek nem túl sötét a Blood, kép? Clive. And still wet. You were told to stay in your homes. The Black Shields. Ah, értem, Nancy. You know Sajnálom. who we are. And still, you would bear your steel. Why then, we owe you our thanks. You have saved us the trouble of an interrogation. To dwell in darkness, that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these, our swords we swear. Say that again. I'll show you a true shield of Rosaria. This one. All yours, Torgal. Get him. Hú, de kapják. Hú, de nagyon kapják. Ah, hányan vagytok még? He. Oh, szép.
Kár, hogy nem lehet ezeket lelökni. Végtelen spawn van egyébként? Vagy mi a flász? Fölmegy a HP-ja. Na várjunk csak. Aha. Szerintem az van, hogy kimennek a területről, és van healerük. Aha. Oké, hát ez kellemetlen, hogy ezt eddig nem vettem észre. Ne healelgessél, és szíves, köszi. Szerencsére egyébként annyira nem bonyolult, illetve meg lehet jegyezni. Na végre. Egy pillanat. Nem vagyok, csak behajtottam az ajtót. Tell me what I want to the end will be swift. Who are you looking for? Why, you. We come bearing a message. Egy üzenetet Your hoztak. friends have been found. Barátaidat megtalálták. Branded you freed from our camps. A jelölteket, akiket a táborainkból szabadítottál ki. They await you in Oldhill. Old Hillban várnak. Guardians of the flame. A láng őrzői. Those are Old Hill's gates. Then we hurry. Á, értem, Enci. Nyilván nem potion. Find something, boy. Death. Found her. Itt vannak a bearderek, külön beszélt a katona. Mindenkit lemészároltak.
This was my mother's doing. Ja. But why? Why would anyone... I don't know. Miért lenne ilyet bárki is? I never truly understood her. But this... Szerintem egyébként még ebben is lesz fordulat. I will learn what madness drives her, and I will end it. We should go. Yes. We can't leave them here like this. We won't. But if the Black Shields have made it this far south, they may already be in Port Isolde. Hát jó kérdés, Enci. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Valószínűleg nem. Úgyhogy hát ez nekem már réges-régen felesleges. Ez a fajta brutalitás. És szerintem emögött is van valami. Szóval ez sem egyszerűen csak annyi, hogy Mutár kegyetlenkedni akar, aztán kegyetlenkedik, hanem szerintem van valami mögötte. I did, Mummy. I could hear him shouting from down the road. Hush now! You didn't hear nothing! Rozália nagyhercegségének 250. Évfordulójára emelték ezt az szobrot. They're all Rosarian. But this is their home. I'm hungry. Éhező rozáliaiak. You'll find no succor to the south travelers, nor beyond the Buick. The Empire has seen fit to... És a saját földjeikről űzik el a Sunblackiek a rozáliakat. Rozáliaiakat. The Lazarus. What happened to this place? My mother happened. The nobles who lived here didn't stand a chance. Let's hope my uncle fared better. Ezt lehet is a Mutter intézte el. That's the main gate. And it looks like we're not the only ones hoping to get in. Port Isolde. Nem engedik át őket, pedig gyerekek éheznek. Those crystals belong to us all! I said, where were you, filth? Back to your sties! Cut you down where you stand! Destroy it! No chance of slipping through unnoticed. Okay, Dodi. We'll need to find another way in. Köszi a kiváltást. I thought we might be able to reason with the guards. Or at least bribe them. I suspect everyone in that crowd thought the same. Was that the only way in? Officially, yes. Strictly speaking, no. Van My egy uncle once told me that the hercegkapu. nobles had tunnels built.
so that they could visit town without having to walk amongst the rabble. Köszi a kiváltást, Dodi, köszi. The entire place looked abandoned. Do you think it's safe? Elhagyatottnak tűnik ez a hely. As long as it is abandoned. De míg elhagyatott, addig biztonságos. The good news is we haven't seen a single black shield since Old Hill. Maybe they found who they were looking for. Igen, és Old Hill óta nem találkoztunk Black Shield-del, ami amúgy tök jó. Igen, Dodi, igen. De semmi baj. Nem volt olyan fontos cinematik. Akkor megállítottam volna a játékot. This is nothing like I remember it. Semmi nem olyan, mint amire emlékezett. Not abandoned then. Nem találtam azóta árust. Apologies. We'll show ourselves out. Ojaj. Really? Banditák. Annyira vicces, hogy ott táncikálnak. Nem? Ott mellette. Azt ott. Ígyni. Haltak. I've only ever seen one man fight like that. And he's long dead. Csak egy embert láttam így harcolni, de ő már régóta halott. Then perhaps it's time you joined him. Lehet itt az ideje, hogy csatlakozz hozzá. A Főnix áldása? Ez nem lehet. Ott voltam, amikor meghaltál. Forgive me, my lord. Bocsáss meg, I nagy knew not uram. whom I addressed. You have naught to fear from us. Nem tudtam, hogy kit szólítok, meg nem kell félned tőlünk. Founder, it really is you. Valóban te vagy az. It is. Sir Wade. Sir Wade. Ah! We can speak inside. Emlékeztek arra a küldetésre, ami még a játék elején volt, és a két katonával mentünk a mocsárba? Ilyen goblinokat ölni. Ő volt akkor az újonc katona, akivel mentünk, aki rálépett a faágra, és azzal zajt okozott. És ugye ő is ott volt a Főnix kapunál, és ugye
Ugye azt hittük, hogy halott ő is. Meg ő is azt hitte rólunk, hogy halottak vagyunk. Szóval ő is egy ilyen régi ismerős. And those who wouldn't bend the knee? We left before the Empire could make examples of us, though we didn't go far. And we banded Elmentek together to form mielőtt the a Guardians of the birodalom Flame elérte soon volna after. őket. És megalakította a Guardians There of is the only so Flame-et. much a handful of aging shields can do against the might of an empire. But we've seen to it that their stay has been anything but pleasant. Of late, though, we've had our hands full just trying to keep the Duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. The Cullings. We saw what happened in Old Hill. Aye, the foul work of the Black Shields and their mistress. You mean my mother? But it doesn't make sense. Even knowing what I know about her. Nincs értelme ezeknek a Her hatred for kegyetlenkedéseknek. bearers was no secret, but she wouldn't have been ignorant of their value to the realm. És mindig is utálta a bearereket, de azt elismerte, hogy hasznosak a birodalom számára. Volt reklám? Nekem azt írta, hogy 5 percet elhalasztva. No offense, my lord, but in case you haven't noticed, the Lady Annabella couldn't care less about the realm. She barely even cares for her own Annabella home. már nem That törődik much se has a been plain birodalommal, since se the az slaughter at otthonával. Eastpool. Igen, az And iszpúli since mészárlás. granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. As to why, I don't know. Maybe she can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. Igen, és Muter szült egy gyereket a császárnak. Sir Wade, the Black Shields are broken camp. They march in full force for Buick Bridge. Then so do we. Make ready. És a Black Shieldek most mennek ahhoz a hídhoz, ahol az előbb This is their voltunk. main host. If we remove the head, perhaps És az a we Black can Shieldnek prevent a what fő happened at the ereje. docks from happening somewhere else. If I do nothing, then the blood of their next victims will be on my hands. És hát meg kell őket állítani. Yours and ours. És segítünk mi is. We too have witnessed the crimes these men who dare call themselves shields have committed in my mother's name. Mi is láttuk a bűnöket, amiket elkövettek. És ez nem folytatódhat. Ez az őrültség. We must. So let us go with you. For the good of Rosaria. I was hoping you'd say that. Remélte, hogy ezt válaszoljuk. Very well. If that is your wish, I would be honored to serve at your side. And we at yours. So, Wade, let us do our duty. With pleasure, my lord. Tegyük a feladatunkat. Védjük Rozáriát. I imagine this endeavor will require more than just our wits. Then let's hope Sir Wade has a good quartermaster. Ott van Bolt. Back up, man. You're telling me that's the Archduke's son? What is it you require? As you wish, my lord. Of course, my lord.
Jól van, Tasmánördök, köszi, hogy itt voltál, és végtelen sok kitartás neked. Meg jó éjszakát, meg ilyesmi. May the blessing of the crystals go with you. Oké, vettem motyót. Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Na mi a terv? Nothing fancy. You, Lady Jill and I make for Buett Bridge and provoke the main host at their encampment. Sensing an opportunity to end the Guardians, the Black Shields will call for reinforcements, who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding hills. This will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. While the Black Shields have an advantage in numbers, you see, they prefer to fight in small units, which we can use to our advantage. How small exactly? Small enough, now that I have you and Lady Jill for company. I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. You haven't changed a bit. So Wade, the bearers from Old Hill have been laid to rest. Very good. Now make ready for battle. As you command. Thank you, Sir Wade. Perhaps now they will find peace. There is but one thing which will grant them peace. Putting an end to the Black Shields. Csak az hoz békét a holtaknak, hogyha megöljük a Black Shieldeket. Igen. Oké. Na és akkor most már ketten jönnek velünk. May the blessing of the Phoenix go with you. Vagyis hát ugye a véd is csatlakozott hozzánk. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since. Come along now. The bastards are lucky I did. There they are. On your command, my lord. Na, hajrá! És itt van az a rész, ami elvileg korábban túlhevítette a PlayStation 5-öt. Jó, Enci, jó játékot! A woman and a dog could guard aught against the might of the Black Shields. Then come, Van kettő mágusuk. die along with your flame. Jó. For Rosaria! For Rosaria! Rosáriáért! Your petty revolution ends here. On these our swords we swear. Over here! This one. It's over. Bloody hell! Reinforcements from the far bank! Another wyvern to fight their battles Oh. for them. Over here! Ó, hogy hagyjál meg!
More dragons. Worms. The Imperials aren't taking any chances. I can't say I'm flattered. There's a good boy. So cute. Yes, megvan. Na és ez az a cinematik, ami túlhevítette a PS-t. De szervileg már kijavították. A misguided one. In taking it, A tartós you have sötétség but lovagja. proven our point that this land is in dire need of cleansing. Meg kell tisztítani ezt a földet. I needed that. Ó, hogy hagyjál meg. Ow. Let's try this one. Na most kapni fogja nagyon. There's no one left to keep them occupied. We need to finish this. You mean finish him? Ha, többen vannak. Jött némi erősítés. De ők is kapni fogják most nagyon csúnyán. Kezdek ráérezni erre a minibossra. Erre az enemire. A fene. Ez az. Meg is van. I don't see any more. Nor do Nem I. működött a terv. The plan worked. It did. It bloody worked. We sent every last one of the rotten bastards straight to the mud. My
Lord, perhaps this will be enough to stop the Cullings. For the time being, at least. Egyelőre talán most nyugalom lesz végre. Though I doubt my mother will take this loss well. She'll move swiftly to see her minions' ranks replenished. And then it will all De begin muter again. morci lesz. I often wonder if the nation we once knew is gone for good. Her fields rot. Her people starve. A birodalom, amit ismertünk, már nincs. Föld haldoklik, az emberek éheznek. Yet be that as it may, it is still our home. De ez még mindig az otthonunk, és harcolnunk kell érte. As we always have, and always will. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the duchy... Addig, míg a tűzmadár lángja ég a szívünkben, a hercegség nem halhat meg. És várok egy kicsit, éppen reklám van. Egyébként nagyon király, hogy így kiírja a tweet, hogy mikor, hogy van a reklám. Cannot die, and her loyal subjects may dream of a day when the Rosarian standard flies over Rosalith once more. So wait, Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. Szóhoz se jutottunk. A Szörvéd hazafiassága miatt. Black or white? And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? Since the A nagybátyánk pénzeli őket, ezt a társaságot, már a kezdetektől. És Szörvéd hozzáfordult először, miután megalakította ezt a csapatot, a Guardians of the Flame-et. Lord Byron was the first person I turned to after forming the Guardians. And had I known of this tunnel back then, I wouldn't almost have been hanged by the city guard for trying to sneak over the wall. I suppose a formal request for an audience would have appeared suspicious. And appearances must be maintained. Látszatot Were fenn the kell Vice tartani. Regency to catch wind of Lord Byron's involvement in our movement, they'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to anyone. Mert ugye titokban pénzeli őket nyilván. He plays the part of the loyal lord, És knowing that hűséges one nagy wrong úr move látszatát might prove his meg kell downfall. tartani. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience, especially since you're famously dead. Then I will have to think of a way to prove that I am neither wraith nor wrongdoer. Hát igen, és ugye úgy tudja, hogy halottak vagyunk, így majd ki kell találni, hogy hogyan győzzük meg arról, hogy tényleg mi vagyunk az unokaöccse. I might have something which could help with the latter. Kapunk egy It's the mark of jelvényt? the Guardians. Display it, and those who love Rosaria will know where your loyalties lie. Megégett penge. I shall wear it with pride. Be sure that you do. I don't want my men attacking you again. Unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you. Ja, Or the Lord Commander. hát igen. Sir Tyler és a Thank you, Sir Wayne. Lord Commander nem If lehetnek there is itt. ever anything you need. I know. Go on now, my lord. Ah. Port Isolde.
How accommodating. Do you really think they believe we are who we say we are? Not a chance. Nem hiszik el, hogy azok vagyunk, akiknek mondjuk magunkat. Egy pillanat. Szemüveget kell törölnöm, mert legyen piszkos. Nem, az még mindig nem jó. Most már jó. Right, I guess. My uncle believes we're imposters here to rob him. He means to string us up Nagybátyánk himself. valószínűleg azt hiszi, hogy csalók vagyunk, akik ki akarják rabolni őt. Imagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. Képzeld el a meglepetésemet, amikor azt mondták, hogy az unokaöcsém jött meglátogatni. Rosfield died long ago. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. Annyira imádom ezt a jelenetet egyébként. You would mock me as well? It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil the Unshod. Meadow, thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head. Valószínűleg régen eljátszott egy színdarabot, és pont így, ezekkel a mozdulatokkal, ezzel a hanglejtéssel játszotta. Infectious flax wench? Even in death, must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge once more. És már folynak a könnyei. Felismerte és folytatta a darabot. Uncle. You're still the finest Meadow in the twins. Oh, Clive, my dear boy, it's really you. You always were fond of that scene from The Saint of the Sanctuary. Never did let me play Sir Crandall. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. But, Uncle... You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Go on, sit. See that you use the good plates, Rutherford. Ünnepi ebéd, vagy vacsora. Csak közben beszélünk. So you arrived late to one of her cullings, did you?
Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Valami Like megváltozott. I don't know, but the woman we knew is gone. And a Nő, akit monster ismertünk, sits in her az nincs place. többé, helyette szörnyeteg van. For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. Nagybácsi vezeti a You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. It has been 20 years, Clive. The nation your father and your forefathers fought to defend is no more. 20 éve nincsen Perhaps it would be az a otherwise nemzet, had I the courage of my brother. amiért az apánk és az elődei harcoltak. All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. Hát ha hajó kell, akkor I've a hajót galley in port, kaptok. but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About Szóval everything? hiszel nekünk? Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you Csak egy claim. bolond hinné el a felét is annak, amit mondtok. But until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. And besides, I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? On your own, of course. You've always been a terrible liar. De tudja, hogy nem hazudunk, mert Clive mindig is borzasztóan hazudott. It's not untrue. Ez egy igaz? Ez igaz? Hát, ez nem igaz. Linger on my nephew's greatest failing. Annyira cuki ez a rész. I cannot believe, though, is all this about you being Sid. És azt nem hiszi el, hogy mi vagyunk Sid. Mindig is olyan jó fiú voltál, de most törvényen kívüli vagy. Hát igen. Quite the outlaw. Which, if I'm not mistaken, would make me an outlaw's uncle. És így én egy törvényen kívüli nagybátyja vagyok. Who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. Mit fosszunk ki először? Ja, hát Jill-t azért megviseli ez az egész. Ez a monster szót triggerelte, mert hogy korábban ugye ő is szörnyetekként gondolt önmagára. És ezt meg kell emésztenie. She's a fine ship, isn't she? Százakat megölt. Once outfitted, she'll bear us across the boiling sea to Drustinus in the space of 3 days. Something on your mind? Monsters. When I served the Iron Kingdom, I did so because I saw no Amikor az other Iron choice. Kingdomot szolgáltam, azért lettem, mert nem láttam más opciót. Because once they learned that Lash would not move me, Amikor megtudták, hogy az ostor they turned it on those who could. ostorra nem kényszeríthetnek, akkor felhasználták az embereket. And so I became their puppet. És a bábjukká vált. I let them pull my strings, telling myself it was not my hand that swung the sword, but another's. És azt mondta magának, hogy nem ő forgatja a kardot I removed idézőjelben. myself from the truth so I wouldn't feel the pain it caused. Jól örkölés, csala. And before I knew it, I no longer felt anything. Anything at all. I had become a monster.
Jill. I don't want to be a monster, Clive. Nem akarsz szörnyeteg Do you lenni. understand? I want to choose a different path, a better path. Egy más, jobb utat akar választani. To live on my own terms. A saját feltételei szerint éljen, I need to come to terms with my past. de ahhoz ki kell békülni a múltjával. And when you do, I'll be És amikor standing there megteszed, with you, just as you stood with me. akkor ott leszek veled, ahogy te is ott voltál velem. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Only then, Vezekelni kell a when it's done, will bűneiért. the monster cease to be. És amikor az megvan, akkor már nem lesz szörnyeteg. Just promise me that you won't die with it. Csak ígérd meg, hogy te nem fogsz meghalni vele együtt. Now, let's get some sleep. The journey back to Benamir is long, and there is much to tell the others. Na, akkor vissza a rejtek helyre. Only the Founder knows what awaits us in the Iron Kingdom. But Vivian could probably make an educated guess. Viviannel kell beszélni. I could have sworn we had a few more. Typical nobles. Back again, Lord Rosfield. I'm touched that you should find me such good company. It is not your company, but your counsel that I seek on this occasion. Ever the charmer. What will it be today, then? The Iron Kingdom. I need to know what to Nem expect. kell info az You'll Iron soon be setting Kingdomról. sail for Drake's Breath, then, I take it. Igen, The megyünk a mother crystal that kristályhoz. rises from the boiling sea. There was a time when a true-blooded Rosarian had only to brave the waves to visit it. But then the Ironblood made their move. As you know, the Iron Kingdom rules over the islands to the west of Storm. Igen, a Or szigeteken rather, its church helyezkedik el, does. illetve But ugye this is not the pragmatic approach to state religion a employed templom, by the vagyis Holy hát az Empire egyház. to manipulate the masses. No, the Iron Kingdom is the literal embodiment of the crystalline orthodoxy. And so, if one is to understand it, one must start there. As the name implies, the orthodoxy holds the mother crystals sacred, and they do not take kindly to heathens plundering the objects of their worship for the means to fill washtubs Szentként and light lamps tisztelik with a frivolous feats kristályt. of magic. Indeed, the faithful Kb. consider ether a istenként. sinful thing, a poison no less. És megvetik a And to them, a mágiát. dominant is an instrument of evil, A albeit domináns one they have pedig proven a only too happy gonosz to turn against their enemies. instrumentuma, eszköze. Some 80 years ago in Northern Storm, Drake's eye collapsed. Soon after, in pursuit of ether and with the blight at their backs, the Northern Territories descended upon the Grand Duchy of Rosaria. And when the shields of the flame marched north to meet them, the Iron Kingdom spied an opportunity. És míg Rosaria északon harcolt, addig az Iron Kingdomosok elfoglalták a kristályt. Rosaria tried to reclaim it, of course, but to no avail. I doubt more than a handful of duchy men have set foot on its shores in your lifetime. Nor are they like to again.
under the Empire's stewardship, meaning the Iron Blood will keep their island. And with it, the foothold they need to march on mainland soil when next they spy an opportunity. The Mother Crystal is both the object of the Iron Blood's worship and their gateway to the continent, making Drostanus the holiest of holy grounds, from which the Orthodox Crusade És ugye ez a shall one day legszentebb sail hely, forth to ahol claim the a kristály remaining van. Mother Crystals, or die trying. My father and my grandfather both traded És a blows with céljuk the Iron az ugye, Blood. hogy a többi The kristályt is control of Drake's breath. megszerezzék. Had things unfolded differently at Phoenix Gate, we would have sent our entire fleet against them. But instead, they sent their fleet against Rosaria, sacked the capital, És killed kifosztották a fővárost, Rosalitot, megölték a férfiakat, és elrabolták a nőket, a Jillt is beleértve. My only aim is to destroy the Mother Crystal. But thank you all the same. Not much else to do here. Let's see if Jill's ready. How did we never Na, hear? kaptunk egy kis infót. These guardians of the flame. Same way they never heard about us, I expect. Tök jó. Fancy a look at the list, do you? Ja, nem, ezt most nem. You off then? Jó. Bót. Hol a bót? Ott a bót. Jó messze van a bót, de kell a bót. Nincs elég poti. Mellékküldetéseket most nem csinálunk. And what can I do for you? You'll not find a better price than that. It'd better all be here. You'll not find a better price than that. Egy. Na, akkor menjünk. It will be over soon. One way or another. You ready? I think so. Jill, when you told me you had to come to terms with your past, you weren't talking about destroying Drake's breath, were you? Nem a kristály elpusztítására gondol Jill. No. I spoke of Imran. Imran. The leader of the crystalline orthodox. Imranról beszélt. The Ő man a who made me do all those unspeakable vallásvezetője. things. I'm going to kill him. Elmondhatatlan dolgokra kényszerítette Jillt, és meg akarja őt ölni. To move forward. And I know that I can do it. If you're there beside me. Always. And I'll be beside you too. We'll bring down the Mother Crystal together. És ketten elpusztítjuk Imrant, meg a kristályt is. Ha, utazhatnánk máshova, de nem tesszük. Forrongó tenger. Na, menjünk. Useful trick. Freezing and thawing the spray to make mist. Ah. How did you learn to use your powers like this? The
The masters made me do ködöt it. csinált, vagy When the párlát Crusaders csinált took to the seas Jill to keep az the fleet's elejével. movements from prying eyes. És a mesterek I'm fine. kényszerítették erre. A keze? Nem már. Ő is kezdi basszus. This may Kővé be the válást. only chance I get to go back. My only chance to put things right. I have to do this. Ezt meg kell tennie, bármi Whatever legyen cost. az ára. All right. There she is. The Iron Kingdom's mother crystal. Ott a kristály. Drake's breath. Sárkány lehellete. Strong currents, sharp rocks, and ether floods. Let's not forget them. This island is a natural Ez fortress. egy természetes erőd, ez a But sziget. safety breeds complacency, allowing a single rowing boat to slip in unseen. Egy szimpla The csónak sanctuary is észrevétlenül inside the bejuthat. mountain. If we follow the old trail, we should be able to enter by the back gate. Hátsó kapun át megyünk a szentélyhez. Na, akkor menjünk. Fire and ice. Tűz és jég. I always imagined when I came here it would be to reclaim it. It used to belong to Rosaria, didn't it? Once, though it's been in the Ironblood's clutches for far too long. As was I. For 13 years, this rock was my home. I know its secrets only too well. This path was abandoned after an ether flood. They don't guard it anymore. The perfect little shortcut. 13 éven keresztül ez a szikla volt Jill otthona. És itt is volt ilyen ether flood. Emiatt nem őrzik már ezt a helyet. And the only way past them is through them. This one. Over here. Good. Sicker. Over here. Sicker. Go to. Attack. Na nézzük csak a képességeinket, mert van 1026 ability pontom. Ezt a limitbreaket fejlesztük. Aha, van egy harmadik rubrika. Torgál, merre megyünk? Arra. Köszi. Eltévedtem volna már megint. Enélkül a jó kutyus nélkül. Was that an earthquake? They happen all A the time. földrengés. That wasn't even a bad one. It's nothing to worry about. És errefelé gyakoriak az ilyenek. You're finished. This one. Jó, ennyi. Ó, egy nagy fiú.
Hát egy akasikus minotaurus. Jó, stagger, nagyon jó. De kapja. Nem ezt akartam. Au. Ow. Over here. This one. Over here. The old arboretum is just ahead. Yay, megvan. We'll enter the caves from there. Nem a... Megint majdnem rossz irányba indultam, mert egyébként... Itt még milyen képességek vannak? Ja igen, van ez. Meg ez. Szóval 2300 képességpontot kell összegyűjteni. Aerial Blast, aha. Ahhoz kaptunk cuccot. Csökkenti a cooldownt. Nagyon jó. Gyorsabban fel tud töltődni a tornádó. 11 másodperccel rövidebb a CD. Look at this place. What a mess. Wait. Megint az a mocsári szörny? Igen. Ez is ilyen akasikus. De semmi olyan, amit Rosaria pajzsa ne tudna kezelni. Ja, az Morbol, tényleg az volt a neve. Don't breathe it in. This one.
gyorsan le kéne szedni szóval gyorsan staggerölni kéne. Áó. Nagyon jó, mert közé target lockon volt, jó. De nem ezt akartam! Ó, a fene. Na mindegy. Ezt akartam. Jó, stagger, nagyon jó. Elköpköd. Ja, igen, csinált ilyen rohanásos dolgot. I still can't believe they can jump. Don't these things have roots? This one. Kap egy kis villámlást, vagy miért villámlást? Tornádót. Ah! Igen, az eléggé kellemetlen, hogy alig van már HP töltőm. De mindjárt megvan egyébként. Hana. Nagyon jó. Megint egy kis tornádó. Nagyon király, hogy ilyen hamar feltölt ez a képesség. Mindjárt staggered egyébként. Ez az. Nagyon jó. Van 3000 damage, nagyon szép. Majdnem full HP-n vagyunk. Ow. Ow! Ez nagyon fájt. Yes! Megvan! Hú! Ez nem volt egyszerű fight.
Szintlépés! Juhú! Press on. Yes. Előbb kéne némi poti. It's like a furnace in here. We're inside the volcano. You get used to the heat. Majd Though I hozzászokunk don't a remember it being hőséghez. quite this hot. Azaz, poti, jó. Még jöhet. Was that one cause for concern? It was. And they're getting bigger. Na, Skorpió, nagyon jó. Something's wrong. Valami nem kész. Hát köszi. Haha, meg is van. Ez micsoda? Á, pénz, poti. Nagyon jó. Arra megyünk, ugye? Jó. Time to fight. Próbálom tartani a távolságot. Ez is megvan. Nagyszerű. Oh. Ow. Ez fáj. Hagyjál már! Elhasználom miattad a potiaimat, te bukkó. Új staggered, nagyon jó. Na, megvan. Picike sok HP-ba került, de megvan. Egy kis unyiláda. Elbújt. Fuck. Is there no other way across? Így! Az ott kellemetlen lehet.
Jill megoldja. Lehűti kicsikét a kedélyeket. Meg jó, hogy a jégsúlyától nem szakad le a híd. Egyébként nagyon menő, ahogy látni Clive-on, ahogy izzad a nagy hőségtől. Let's not do that again. Let's not. Ne csináljunk ilyet még egyszer. No, menjünk tovább. Oh. They don't look too tough. Perhaps not alone, but in numbers like these. Vihar. Ah, bomba. This way. Hinja, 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 hinja. Robban. Jó, megvan. Szerintem arra kell menni. Nem. Oké. Okay. Drake's breath. We're nearly at the oratory. Majd majdnem ott vagyunk. What the hell is that? I have absolutely no idea. Fogalmunk sincs mi ez. Whatever it is, I don't think it's friendly. Ow. Jó, arra kell menni. Ó, nem már! One of the demons. But they never leave the lava. If I didn't know better, I think this volcano was about to erupt. They're peaceful creatures. Then this one must be the exception. Attack! Over here! Go this way! Come on!
Oh, haltam. Na mindegy. Why attack us then? They're peaceful creatures. Then this one must be the exception. Legalább akkor tele van az összes HP töltő, meg ilyesmi. De nagyon kapja. De nagyon kapja. Ha nem láttam semmit, az normális. Én sem látok semmit. Majdnem fogyott lett. What's it doing? Nothing good, I'll wager. Ah, túlpörög. Au. Aha, hát jó. That's better. Staggered, nagyon jó. Mindjárt megvan. Mert nem kell neki sok. Megint túlpörög. De lehet, hogy... Au. Ez az.
Jej, megvan. Mindjárt jövök. Na vagyok, csak Columbus már nem hagyott békén. You hurt? It's just hot. Hát tudni, hogy jó meleg van. Thank you. Quite a commotion our friend made. Let's hope the guards didn't hear it. The gate to the inner chambers is just up there. Then we make for the sanctuary. I need to finish this. Before the heat finishes me. Hear, hear. We'll enter the Comric by the Handmaiden's living quarters. It was always a hive of activity. Sounds like we'll have a hard time staying out of sight. We won't have to. There's someone there I should very much like to see. Ja, itt egy létre van fölfelé. Jól van. Igen, Nancy, persze. Lady Marley. It's me. My son mother. Jill, it can't be. It is, my lady. We cannot talk here. Come with me. I'm so glad you're safe. And I you. Why ever would you risk coming back? Are you a fool, girl? Or have you grown tired of your freedom already? Forgive me, my lady. But I had to come back. There are things I left undone.
Vissza kellett jönnie Jillnek, mert vannak befejezetlen dolgok. Where is the patriarch? Hol van a Patriarch? At this hour he'll be in the Comric, giving thanks. Éppen hálát ad. You mean... Oh, fiend! Clive, we have to get to the sanctuary. Most azonnal a szentélybe kell menni. Lady Marley, you must flee this place. Gather your things El and kell go. menekülni. El kell menekülniük innen most azonnal. Listen here, Jill. We have company. Jól van, Nancy. Jó étvágyat a csokihoz. This way. Én még nem is acsiztam. Follow this passage. It leads straight to the Comric. Go on, stop dawdling. Thank you. You were always so kind to me. My light in the darkness. Ő volt a fény a sötétségben. Take care, my lady, please. You deserve better Jobbat than érdemelsz, this. mint A ez. long and happy life, promise. Hosszú és boldog életet. Hát van egy olyan érzésem, hogy ő nem fog kijutni élve. I'll live if you promise to do the same. Come on, Clive. We're nearly at the Comrec. All right. Jól néz ki. Here's our welcoming party. I've had enough of their hospitality. Get him! Kapták. Azt hiszem. Get him! Brutal! Get him! Mindig rosszra váltottam már. Aha. This one. It's over. It's over. Úgy, merre megyünk? Arra, oké. How many of them are there? Too many. Over here! Attack! Over here! This one! De azt támad már Clive. Úgy.
Ez a target rendszer, ez néha nagyon nem jó. És Enci, nyertél? Megöltél mindenkit? Fortnite-ban. Van más enemy is? Úgy nézem, hogy nincs, csak ez. Jó. Persze, és hova dodzoljak? Így. Arra megyünk, jól van. Hogy pattognak. Az még mindig nagyon vicces. Így. Ó, 1200 pénz. Igen, kutya. Merre? Á, hogy itt van egy ajtó. Oké. Okay. Clive, there's something I need you to know. Valamit tudnunk I saw kell. the patriarch do things no one should have to see. And so I swore that he would die by my hand. A patriarchot öli meg. I faced my demons, and you must face yours. Jól van, meghagyjuk neki az öreget. Jó, arra kell menni, akkor azt a lootot vezethetjük. Aha, high potion. Közeledünk a kristály magiához. Én úgy érzem. De lehet, hogy tévedek. We're nearly there. Just one last push. Ez Jill, jó.
Ow. That's better. Better already. Nem? Ez a gomb. Igen. Mindjárt megvan az a magadék. Hogy? Jó sok HP-t elfogyasztotta. Meg... mi ez? Healed. Itt imádkoznak a valláskárosultak. Gyerek áldozatok. És azt végig kellett korábban nézni a Jillnek. Shiva's dominant. Come to beg forgiveness for your failure. Megbocsátásért? For years I Azért jöttél, hogy megbocsátásért könyörög? Fought your wars. All to protect the children you took. Just as you took me. And what did you do in return? Háború időt vívtam. Put them in chains and you slit their throats. És azért, hogy megmentem a gyerekeket, akiket elraboltál, és mit tettél? Lázira verted és őket, és elvágtad a torkukat. A penance paid, just as the Holy Mother wills it. Csak azt tettem, mint a Szent Anya akar. Repent, abomination! For a monster like you to set foot in the Holy Cymrich is in itself a crime deserving of death. You're right. I am a monster. And my soul is stained black. Though not by ether. But by the evil of men like Igen, you. szörnyeteg vagyok, de amiattam azok miattam, amikre kényszerítettél. Kényszerítettetek. Nem leszek többet a szörnyetek. Does the beast bare its teeth at its master? Come then, dominant. Rage, be as you have ever been. A monster! And what are you, Imran? I was forced to kill. You do it by choice. But never again.
I bowed to you once. Now it is you who shall bow to me! Kill them. Now! Right. Oh! Joshua? Vagy nem Joshua. Mi az Isten ez a tűzdémon? És igen, itt van Shiva. Jaj! De jó, hogy az nem talált. Jaj, kéne ifrit, igen. Remember how it felt? Ó, igen. Nem. Why? Why can't I do it? Please, just once. Na most? Miért megint ilyen zene van? Hey! She won't be able to hold that lava back forever. We'd better make this quick. Miért megint ilyen zene van? Au. Staggered, nagyon jó. Na, hogy mennek most a pedig? Fészváltás? Úgy tűnik. Mintha annak nem lett volna túl sok textúrája. Annak a lávának. Nem úgy tűnt egy picit?
Go. All right. I won't take long. Au. Majdnem rosszat nyomtam megint. Hát, ez tűzsárkány. Enci, nézd! Tűzsárkány jellegű. Az előbb repült. Látod? Most is. Most is repül. Au. Nem. Ez kell nekem. Az tölti a HP-t. Hát no good, igen. Ezt én is tudom. Stagger, oké. Mi az Isten ez? Segítség! Ez hányan van? Igen. Sejthető volt. Innen! Nem már! A játék. Most Lili. Ow. I needed that. Get him. This one. That's better. Get him. Slow. Mindjárt staggered. Ah, és most vége. Ó, nem ez... Ó, staggered, nagyon jó. Kapja. Kapja szépen.
Ha nem láttok semmit, az egyébként teljesen normális. Higgyetek el, én se látok sokat ebből a harcból. De mi lenne, ha ilyenkor normálisan tudnám egyébként használni a kamerát? Hanya! Jó. Clive, hol vagy? Ez megint nem áll jól egyébként. A fene! Jó. Most visszakaptam némi HP-t. De csezd meg! Egyébként Shiva csinálhatna valamit. Ahelyett, hogy nézelődik. Igen, megint halok, basszus. Enough of you, are there? Na, jó van. This one. Úgy nem hagyja az enemi, hogy bármit is csináljak. Olyan gyors. És a kameralokkot meg leveszi. Hogy? Nyugodjál már, ne te szar! Bocsánat. Nyersz daggert. Úgy.
Mindjárt megvan egyébként ez a rohadék. Biztosan kedvéért azért azt benyomom. De nem halt meg, nem halt meg. Most halt meg. Na végre, basszus. Ah, de rossz volt. Liquid Flame, anyádat az. Érted, Jill meg csak ott pislogott a körön kívül. Jill! I'm going to finish this, Clive. Ó. Picikét kikészített, hogy sívává változott. Here. Use this. Ezt eddig még nem tudta megcsinálni. És akkor, hogy jeges a kard, és akkor... És talán nem tetszett volna annyira annak a folyékony lángnak. És hol az öreg? Hol a pap? Hogy felsikoltott. Na. De ez is megvan. Are you watching, Sid? We're one step closer to freedom. Lépéssel közelebb a szabadsághoz. The crystal. What did you do to it? Kristály, mit tettél vele? Oh. We destroyed it. Ó, hát elpusztítottuk. What? Monster! Monster! Do you have any idea what you have done? I do, Father. I have killed the monster and become an outlaw. May the blessing of the crystals go with you. It's over. It is. And Shiva exacted her price. She did. Again, the burden fell to you. And I bore it willingly. This was a sin for which I had to atone. Now I can continue at your side with my head held high. Ja, már melletted tudok harcolni emelt fővel. Egyébként a kristály többi része nem akar elpusztulni. Szemlik az egész? Clive, look. It's just like the one at Phoenix Gate. Ó, ott is egy ilyen festmény, mint a Phoenix kapunál. We need to leave. Agreed. Ugyanaz a festmény. What?
Jól van, úgy néz ki, hogy el tudtak menekülni. És pusztul el a kristály, igen. I kept my promise, and now you keep yours. Megtartottam az ígéretemet, és most tartsd meg a tiédet. Ugye az, hogy túléljük. Mindeközben. Joshuaék. Akkor az a csukjás, az nem Joshua volt. This way, Your Grace. Joshua nincs jól. You're bleeding. I have a tonic which will... I thank you for your kindness, truly. But I assure you, I will survive. Please, save your medicines for those who need them most. Tartogasd azoknak a gyógyszert, akinek legjobban kell. Sure. Nem ez a kis csaj árulta a kotyvalékokat? I felt my brother's presence. You did? I fear he is in Ultima's thoughts again. But why Ultima now, megint after 5 years akarja, of silence? és érez egy pillanatra Clive jelenlétét. Your Grace. Ultima megint Clive-ra gondol. No, do not dirty your hands. Durva az a cucc Joshua mellkasán. Look at them all. Ugye oda zárta be Ultimát. Like a river flowing to the sea. Egy folyó, ami a Lost to a tengerbe. flame, perhaps. The crystalline dominion, their light in the darkness. More and more lose their homes to the blight and set out in search of sanctuary, while others lose their fortunes to the Dalmekian levies and leave to find new livelihoods. What is it that you seek in the Dominion, Your Grace? Oh, Dion Lesage. Diont The keresi. Crown Prince of Sanbrec. He has many titles. Dion the Bold, Prince of Dragoons, Odin's Nemesis, or simply Bahamut. I met him once when we were children. Egyszer találkoztak, amikor gyerekek voltak. He was a chivalrous soul even then, and has served his empire indefatigably ever since. Nagyon lovagias volt. You are confident that he will listen to what you have to say? Beszélni akar vele Our Joshua. world lurches ever closer to the abyss. Ő kicsoda, igen. Aha, szóval, hogy ő Joshua társ és védelmezője, ez a csaj. A hűséges Joshuahoz, és a pengével gondolom kés. Szóval, hogy mindig készen áll megvédeni Joshuát, és vannak főzetei, amikkel gyógyítja. Joténak hívja, vagy Joténak hívja őt Joshua, de az nem tiszta, hogy ez az igazi neve, vagy egy álnév. És igen, nagyon jó.
a Dionnal akar beszélni, ugye Joshua, a Bahamut dominánsa. Bahamut a sárkány, hogyha emlékeztek, amikor Odin és Bahamut, a nagy-nagy sari összecsapott. Ő a Sunbreak császárának a fia. Vele akar beszélni Joshua. És most a kristályúton vagyunk. És megyünk ahhoz a két kristályhoz megyünk, amit a Sunbreak elfoglalt. And a hidden hand ushers us onward. Ultima's influence extends to every nation, Sunbreak included. Ultima befolyása mindenhová If His kiterjed még. Highness is the man I believe him to be, Még Sunbreakbe is, és ha ő felsége az a férfi, akinek gondolom, akkor figyelni fog erre az igazságra. Jó éjszakát, Dodi! Jó éjszakát! Köszi, hogy itt voltál, és aztán jó pihenés, meg jó utat, meg jó mindent. that he is the not have escaped his notice. As the mother crystals fall, the eternal flame wavers and the azure sky begins to bruise. How lucky we were to be blessed by the crystals, and yet how spoiled, like canaries in a gilded cage, growing fat on seed. But now, the bars are closing in, and we must take flight. Painful though it be to leave our home behind, it is what we must do to be free. Which is it that men cannot live without? A blessing that leads to damnation, or a freedom that leads to deprivation? I do not yet know the answer to that question. Do you, Clive? Your Grace, let us find a place to rest a while. We can return by the Dalmekian trail once you have recovered your strength. I realize your duty is pressing, but if your health should fail... I know. Thank you, Yote. Jota? Oké. Akkor Joténak kell ejteni. És lehet, hogy még ugye Joshua gyerekként is eléggé sokat betegeskedett. Lehet, hogy ez még abból maradt, nem pedig Ultimának a hatása. És mondta a nőci, hogy hát pihenni kell, mert hát oké, hogy sürgető az ügy, de az egészség az első. Élve oda kéne érni. Mindeközben. Army's attempt to breach the Empire's defenses and gain the Isles of Ark has failed yet again. Only because your fleet has proved as impotent as a eunuch on laying night. Would you rather we simply fell back to the... Arról beszélnek, hogy nem tudnak áttörni a Sunbreak védelmén. De azért, mert a flottát annyira impotens, mint egy eunuch on laying night. Nász éjszakán? Capital! Enough, both of you. All here agree that the Empire cannot be allowed to maintain its illegitimate claim on the Dominion. However, our casualties mount with each passing day. És itt van Kupka. A titán.
There is a literal sea twixt you and your prize. The armies of Sambrek need but sit back and watch as you harmlessly lap against their walls. They are dug in like ticks and seek to draw out the siege, knowing the capital's stores are nigh bottomless. And what of our wise rulers? Goaded into war without any thought as to what chaos it might reap. És úgy mentek a dalmékek háborúba, hogy nem figyeltek arra, hogy milyen káoszt szülhet. Republican soldiers starve. Köztársasági katonák éheznek, amíg parancsra várnak. If you would but take the field, their bellies would be full by nightfall. If I take... Hogyha a titán megjelenne a harcmezőn, akkor estére a katonák jól laknának, de hogyha titán megjelenik, akkor Bahamut is meg fog jelenni, és a szigetet az alapjaiban fogja rengetni meg. So too will Bahamut, and our duel will shake the island to its foundations. Instead of liberating the Dominion, és a Dominion felszabadítása helyett elpusztítanák. Unless that is what you desire. Igen, szóval tényleg az ikonok bevetése tényleg az utolsó lehetőség, hiszen annyira pusztító erővel bírnak, hogy egy egész szigetet képesek lennének elpusztítani. As a solution to propose, we should be glad to consider it. És mi a megoldás dologra? Muter! Annabel! Császárnő, és akkor gondolom az a gyerek azt a gyereket szülte a császárnak. Mert ugye azt mondta Sir Wade, hogy adott egy új örököst. What is the meaning of this, Lord? Mit jelentsen ez? What it means is that I am disinclined to advise you any longer. Érdekes. The looks on their faces when you walked through those doors. A perfect picture of stupefaction. Hát elsokkolódtak, igen. Nem hittek a szemüknek. Though I confess, I had my own doubts whether or not you would accept my invitation. De kételkedette, hogy elfogadja egyáltalán a meghívást. Annabelle. Such shocking news. Sokkoló hírek. Sid isn't a son of a whore. He's the son of an empress. Oh. Your own dear Clark. Oh. Ójaj. Megtudta, hogy Sid igazából Clive. Absurd. Who fed you these lies? Ki mondta ezeket I a have never hazugságokat? spent a moment among criminals, save at the gallows. I came here with my son, not to entertain your baseless accusations, but to put an end to the Azért jöttem ide a fiammal, mármint, hogy nem azért jöttem ide a fiammal, hogy az alaptalan vádaskodásokon szórakozzak, hanem hogy véget vessek az értelmetlen ellenségeskedésnek a nemzeteink között. hostilities between our nations. Very well. You need only agree to the terms I set out. Csak el kell fogadni a feltételeket. Sid took the life of someone dear to me.
A woman by the Sid name elvett tőlem valakit, aki számomra kedves, Benediktet. of Igen. Benedicta. I swore to take his in turn. This would not be disagreeable to you. És akkor igen, meg akarja őt ölni. És hogy nem lenne ellenedre ez, gondolom, és végre megszabadulnál a nemes neveden levő folttól. I take it. Most, ha picit kacifántosan fogalmazok, mert nagyon fáradt vagyok. Azért mégiscsak negyedik napja egy húzamban streamelek. In return, I will leave Sanbreque in your capable hands. És cserébe a Sanbreque az övé. Mármint Annabelle. Your Imperial Majesty. Szóval Clive halljon meg, cserébe Muterlé Sanbreque. Ha jól értettem. And all for the love of a common whore. Dominant or no, one cannot hide one's breeding. És mindezt egy közönséges szajháért. Domináns vagy nem. A származást nem lehet lezakadni. Elrejteni. And beasts will ever belong with beasts. És a szörnyek mindig is a szörnyekhez tartoznak. És hát a bestiák. There are greater things in store for you, my darling Olivier. Soon enough, you shall be the crown. Igen, ez Sanbreque korona hercegévé akarja tenni a fiát, Olivier-t. De egyébként, ha azt vesszük, hogy Dion lesz az uralkodó, szóval akkor Annabellának útban van ehhez Dion, hogy ezt megvalósítsa. Szóval valahogy őt is el akarja tenni szerintem lábalól. Bahamut dominánsát. Of Sanbreque. And when your father goes to meet great Igen, és amikor az apád találkozik Nagy Gregorral, ugye ez ilyen istenféleség, te leszel a császár. De Dion? The old order shall come tumbling down. És a régi rend összeomlik. És te építed újjá a világot hamarosan. Ott meg földragjogott valami. Enci, sajnálom. She's been in there for hours. Something must be wrong. Órák óta bent van valami, nem stimmel. A vihar után. Küldetések hada. Oké, van néhány mellékküldetésünk. De mára ennyi. Úristen, már ilyen késő van. Akkor nem csoda, hogy türelmetlenebb vagyok. Na hát nagyon-nagyon szépen köszönöm a velemtartást, az itt létet, a lurkolést, az aktivitást, a mindent is. Megyek, eszek valamit, fogalmam nincs, hogy mit.
De azt mindigen. Aztán alszok. És majd valamikor lesz stream. Nem tudom mikor. Jövő héten. Holnap nem. Kell már a pihenés. Lehet, hogy egy picikét túlhajtottam magam. KWEH, igen. Úgy. Ha már van ez az emót, használjuk. Megnézem, hát ha tudunk valakihez raidelni. Nem raidelünk. Jól van, nagyon szép vasárnapot nektek, meg szép jövő hetet, amíg nem találkozunk. A tipről egyébként jövő hét második felében lesz stream, de nem ígérlek semmit. Fáradt vagyok. És egyébként elértünk addig a pontig, ameddig láttam a játékot. Szóval minden, ami eddig történt, nekem nem volt újdonság. Eddig láttam Nessai-nál. És amikor ő erre a pontra elért, én akkor döntöttem el, hogy játszani fogok ezzel a játékkal. És innentől már nekem is újdonság lesz. Majdnem minden. Azért még néhány melléküldetést láttam. De a fősztori az mindenképpen új lesz. Ja. Örülök, hogy 7 stream alatt sikerült eddig eljutni. Wow. Hát jól van. Legyetek jók. Aludjatok jól. Na, sziasztok!